Üdv újra mindenkinek! Remélem, hogy kellemesen telik a hétvégétek. Én az előbb voltam kint és építettem egy mini hóembert, ugyanis nálunk jó nagy hó van. Hát ezt a havat próbáltam ellensúlyozni a mai tavasziasabb megjelenésemmel, mert ugye már nagyon várom a tavaszt. De nem erről lesz szó a mai videóban. Ennél egy sokkal izgalmasabb és sokkal különlegesebb dologról, méghozzá a Pixiboxnak a legújabb durranásáról, a Pure by Pixiboxról, ami egy új dobozka a natur kozmetikumok kedvelőinek. Személyes véleményem az, hogy ez a Pure dobozka, ahogy így berobbant most a köztudatban, ez egy olyan típusú újdonság, ami szerintem az év hírének nevezhető. Legalábbis én borzasztóan örültem, mikor ezt meghallottam, és tovább is adtam nektek mindjárt a Facebookon, ugyanis ilyenre eddig még nem volt példa Magyarországon, úgyhogy ebben abszolút úttörő a Pixibox. Nagyon sok számomra teljesen új márkákkal találkoztam ebben a dobozban, és megmondom őszintén, semmit nem tudtam róluk, úgyhogy mindegyiknek utána néztem, és írtam egy pici jegyzetet magamnak mindegyik márkáról, és ezt is szeretném elmondani nektek, hogy hát tanuljunk, hiszen ezeknek a videóknak a célja a tanulás is, ugyebár a szórakozás mellett, úgyhogy mindegyik termékről egy picit beszélni fogok, így a hátterükről, esetleg a történetükről, és természetesen a termékeket is szemügyre fogjuk venni. Kezdjük is az elsővel. A termékek Thomas Heise nevéhez fűződnek, akinek nagyon érzékeny volt a bőre, de hát ő is szerette volna élvezni a napsütést, azonban a hagyományos kozmetikumok nem adtak neki megfelelő védelmet, úgyhogy elkezdett ő maga kísérletezni. És a természetben található anyagokhoz nyúlt. Kikeverte a saját krémét, aztán kutatásba kezdett, saját biológiai termesztésű növényekből kísérletezett ki, és készített bizonyos receptúrákat. Tehát ő abszolút úgy gondolta, hogy a természethez kell visszanyúlni, a természet segítségét kell hívni ahhoz, hogy végre ő is kimehessen napozni, tehát így indult ez az egész. És a termék, ami a dobozkában volt, az egy mindentudó krém, amiben bioseava és biomandula van benne. A doboza egy ilyen kis fém dobozka, néve a dobozokhoz hasonlít. És egy nagyon kellemes illatú krémről van szó, aminek már az állagán látszik, hogy ez egy vastag textúrájú krém. Teljesen más illatot érzek, mint ami a dobozra van írva. Én inkább egy ilyen citrusos illatot érzek most. De minden esetre próbáljuk is ki. Semmi ne vesszen kárva. Tehát a mindentudó krémeknek gyakorlatilag az a lényege, hogy tényleg bárhova felkenheted, tehát hogyha ki vannak száradva az ajkaid, akkor oda, ha a könyököd nagyon száraz, akkor oda, esetleg a lábszárad, borzasztóan ki van száradva, mint általában nekem úgy mindig, akkor oda kened fel. Ez ugyanolyan típusú krém, mint az Elizabeth Arden 8 Hour krémje, tehát az is egy minden tudó krém, azt is bárhova kenheted, annyi különbséggel, hogy ennek sokkal-sokkal jobb az illata. Picit érzem a seabajat, de még mindig inkább ezt a citrusos vonalat érzem. Nos, lehetséges természetesen, hogy az összetevők között ez is megtalálható, a mandula és a seavaj volt most itt elsőként kiemelve, és azonnal be is szívódott a bőrömbe, tehát nincsen ragacsos érzet, nagyon, nagyon puha lett most így hirtelen a kezem, és az illata nagyon-nagyon tetszik. A következő két termék az egy Greenland termék, amelyet itthon nálunk a Müllerben találtok meg. És ez egy viszonylag friss, 1990-ben induló cég, holland cég egyébként, akiknek az az érdekesség, hogy 100%-ban természetes gyümölcs kivonatokat tesznek be a termékeikben. Én picit lesek, azért nézek mindig ide lefele. A fő tevékenysége tehát ennek a cégnek, hogy természetes anyagokat tartalmazó fürdő- és testápolási termékeket állítsanak elő, és 100%-ban természetes hatóanyagok találhatók a termékekben, és az első termék egy málnás fürdőgél, ami egy teljes kiszerelésű termék, és málna illat, abszolút tömény málna illat, úristen, nagyon tömény. Értem, már mindent értek, már értem ezt a 100%-ban természetes gyümölcs kivonatos dolgot. Tényleg brutálisan gyümölcsös illata van, ugye málna ebben az esetben, imádom a málnát. Nagyon. A következő termék pedig egy lime és vanília ízesítésű radírozósó, ami egy ilyen fémes dobozkában érkezett, és egyszerűen nem bírom kinyitni. Ez is egy teljes kiszerelésű termék, és igazából fürdés után a nedves bőrt kell átradírozni ezzel a termékkel, legalábbis ahogy itt láttam, és közben sikerült, azt hiszem, mint az előbb megmozdult volna, hát ez nem igaz. Sikerült kinyitnom végre, és csurdik van olyan szerű anyaggal, mint hogyha kristálycukor lenne benne.
tömény lime. Az aggályom pedig csak annyi ezekkel a Greenland termékekkel kapcsolatban, hogy az interneten van egy olyan táblázat összegyűjtve, ahol a bizonyos összetevők, tehát minden egyes kis összetevőnek a komedogén, illetve az irritatív indexét jelölik meg. Elkezdtem nézegetni ennek a terméknek az összetevő listáját, és itt mindjárt egy másodikként megjelölt összetevőnek 2-es volt az irritatív indexe, a komedogén indexe pedig 3-as. Tehát aztán elkezdtem nézegetni több összetevőt, és mindegyiknek volt valamennyi értéke, nyilván itt a nulla a legjobb, és egy picit itt elbizonytalanodtam, szóval ennek egy kicsit szeretnék majd jobban utána járni, és blogpost formájában olvashattok majd erről nálam. Reméljük, hogy a nyomozáson végén nem lesz túl lehangoló. Folytassuk tovább egy kézkrémmel, ez pedig a Kalena márkától van, aminek nagyon különleges, igazán csajos csomagolása van, tehát ezt a márkát innen tudjátok felismerni. 95%-ban organikus termékekről van szó, tehát biotermékek, magas minőségű termékek, és mindig frissen kézzel készítik őket. Nekem a Bátorság nevű kézkrém landolt a dobozomba, ez egy levendula illatú kézkrém. Az ilyen organikus termékeknél már mindig megfigyeltem, hogy az első szaglás mindig valami teljesen más illatot érzel, mint általában egy sima kozmetikum esetében. Sokkal intenzívebbek az illatok, nem megszokottak az illatok, tehát ez számomra mindig-mindig meglepetést tud okozni. Angelika Böhmen nevéhez fűződik a Kalena, aki gyerekkora óta foglalkozik gyógynövényekkel, és a nagymamájával együtt gyógynövényeket gyűjtögettek. Egyszerűen a szenvedélyévé vált ez az egész gyógynövényes világ, és szenvedélyévé vált a tiszta, nagy hatékonyságú, friss alapanyagokból előállított kozmetikai termékek készítése. Szóval most, hogy már oké, alattam van egy másik krém, de rajta van még egy krém, mert most már maximálisan hidratáltnak érzem a kezemet, de minden esetre ez a kézkrém is írtó gyorsan beszívódott a bőrömbe, és nagyon kellemes, finom, friss, üde illata van. A következő terméket sokan ismeritek már, ez a magyar Yamunának a terméke, ami egy seavajas testvaj, immár itt a kezemben, és egy nagyon aranyos kis tégelyben van ez a seavaj. Hát természetesen a seavaj illatát érzem vissza, de mellette a testvajoknak van egy jellegzetesebb, szerintem jellegzetesebb, számomra kicsit édeskésebb illata, nem tudom, hogy máshogy van ezzel, legalábbis én ezt így szoktam érzékelni, és igazából ez a testvaj ugye attól különbözik a testápolótól, hogy ez egy sokkal zsírosabb összetételű krém, sokkal jobban hidratál, nincs zsíros tapintás, nem tartalmaz parafint sem. Fürdés után kell használni a testvajakat, tehát még nedves bőrbe kell ezt bele dolgozni, és hát ugye tudjuk, hogy a seavaj az egyszerűen mindenre jó. Tehát a seavajat az érzékeny bőrűek is nyugodtan használhatják. A zsíros bőrűek, a száraz bőrűek, és most ide a kezemre fogok kenni belőle. Igen, tehát sokkal vastagabb, egy kicsit olyan habosabbnak tűnik ez a termék. És már bele is dolgozom a bőrbe. Hihetetlenül gyorsan beszívódott a bőrömbe, és valóban nincsen ragacsos érzet. Természetesen érzem, hogy most kentem be a bőrömet, de egy ilyen nagyon finom, sejmes réteget érzek rajta. Úgyhogy azt hiszem, nagyon fogom szeretni ezt a krémet. A következő terméknek igencsak utána kellett néznem, hogy bármiféle épkézlebb mondatot tudjak mondani róluk. Ez pedig a Berber Beauty bázikus lúgosító termékcsaládjának az egyik darabja, az anticellulit masszázs és fürdőolaj. Tunézia vezető kozmetikai manufaktúrája gyártja, már több mint 15 éves múlttal rendelkezik ez a cég, és itt jön a lényeg, több ezer éves tradíciókon alapuló mediterrán testápolási kultúra hagyományait ötvözik a legmodernebb francia kozmetikai fejlesztésekkel. Egyedileg összeválogatott természetes összetevőket tartalmaz, amelyek az első használattól kezdve harmonizálják a testet és üdítik a bőrt. Bázikus, azaz lúgos kémhatásúak a termékek, nagyon új szemlélet ez még a kozmetikai iparban, ugyanis azt tudjuk, hogy a szervezet a bőrön át is próbál megszabadulni a felgyülemlett méreganyagoktól, savaktól, és ezek a termékek a bázikus, tehát a lúgos kémhatásuknak köszönhetően próbálnak rá segíteni erre a méregtelenítésre, és igazából ettől különlegesek ezek a termékek. Na most az anticellulitos mintácskát kaptam én, ugye az anticellulit az azt jelenti, hogy narancsbőr elleni. Egy kis kanálnyit teszel a kezedre, összedörzsölöd, és a nedves bőrbe dolgozod bele, tehát ugyanúgy kell használni, mint bármelyik más olajos
terméket vagy olajat mindig a nedves bőrbe dolgozzunk bele, ez a lényeg. Remélem, hogy ti is annyira izgalmasnak és érdekesnek találtátok ezeket a márkákat, mint én. Ha szeretnétek róluk többet olvasni, akkor kattintsatok a leírás gombra, mindegyik márkához tettem be linkeket, ahol több infót kaphattok, illetve hát a jövőben igyekszem tesztelni is ezeket a termékeket, úgyhogy az én személyes véleményemet és tapasztalataimat is elolvashatjátok majd. Mindig frissíteni fogom a videó alatt a linkeket, úgyhogy gyertek vissza, és hogyha érdekeltiteket, akkor olvassátok el ezeket. Összességében azt tudom mondani, hogy nekem nagyon tetszett ez a doboz, és kíváncsi vagyok, hogy mit hoz a jövő ebben a Pure dobozkában. Addig is legyen szép napotok, és lenne egy jó tanácsom számotokra, amit fogadjatok meg. Tessék pezsegni, jövő héten találkozunk. Sziasztok!